Először Európa Kupa mérkőzés vidéken. Fúvós zenekar a Győri utcán. Trombitaszó és papapucs a Vörös Csillag szálló előtt. A holland bajnok, a TVS, a Rábaparti város vendége, és az amszterdami egy-egy után sok száz szurkoló kísérte kedvenceit Magyarországra. Ez a turbános holland ravaszul a magyar szurkolók között helyezkedett el. De már kezdődik is a játék. A csikos mezes Győri Eto'o támad. Ott van a labda, a hollandok 16-os a tájékán. Keglovics tör előre, ballal továbbít, ott van Györfi előtt a labda. Schreivers azonban belelőtt és Ungút kapust hárítani tud. Újabb támadás, Orosz kapja meg a labdát. Gyönyörűen ível előre a 16-osra. Györfi háttal a kapunak fejel, és a kapufa segítségével tud hárítani Ungút kapus. Remek fejes volt. Holland ellentámadás. A bal szárnyon futkol az akció. Hollander a bal szélső kapja meg a labdát. Átvágja keresztbe a másik oldalra. Rója a jobb szélső egy jó csel után 18 méterről ballal lő. Tóth kapus azonban szépen lehúz a veszélyes labdát. Remek a játék. Megint ott van a magyar támadás. Schreivers röviden ad haza, Györfi elcsipi, keresztbe vágja a labdát, de nincs ott senki, aki gólba lőné. És még mondja ezek után valaki, hogy a Győrnek volt szerencséje, íme most is Balázsai lövéssel levágódik az alapvonalon túlra. Támadás követ. Ott kapott a labda a 16-osnál. Oda került ismét Balázsai elő. Balázsai jobb lábbal lő, gól! Óriási gól! 1-0 arányban győzött a Győri Eto'o ezzel a góllal a DVS Amsterdam ellen. Ungút kapus fájdalmában, keserűségében a földet veri, de ez sem változtat azon a tényen, a Győri Eto'o Európa legjobb 4 klubcsapata között van.